A magyar külpolitika szerintem a külpolitikára abból kell kiindulnia, hogy Magyarország egy stabil és gazdaságilag vonzó állam, és ebből kiindulva, hogy a szomszédai is tisztelik. Tehát tűrhető viszonyt kell kialakítani Pozsonnyal, Bukaresttel, Belgráddal, ahol vannak alkalmak, ahol vannak lehetőségek, azon élni kell, és alapvetőleg egy megbízható külpolitikát kell követni. Időnként lesznek ilyen kezelhetetlen helyzetek, amikor egy szélső nacionalista elem kormányba kerül, akkor szerintem folyamatosan kell tárgyalni annak az országnak a különféle egyedeivel, intézményeivel, sokkal aktívabban, mint most. Tehát szerintem mi nagyon keveset csináltunk az elmúlt években annak érdekében, hogy állandó párbeszéd létezzen a nem szélsőséges elemekkel, mert azért ezek is tényező a külpolitika alakításában.